Sziasztok! Szia Gergő! Szia Zsófi! Eljöttünk Olaszországba egy esküvőre, amit mi fogunk filmezni, de úgy gondoltuk, hogy akkor már egy kicsit nyaralunk is itt a környéken. Pár nappal korábban érkeztünk. Onnan jött az ötlet, hogy mindig magunkkal cipelünk ezekre az utazásokra minden felszerelést, ami az esetek nagy többségével megterhelő tud lenni, de gondoltuk, hogy ezt kihasználva felvesszük nektek most a háttérfolyamatokat, és megmutatjuk, hogy az ilyen utazásokat mi hogy szoktuk lemenedzselni. Most elindulunk Firenzébe. Gyertek! Right now, 'cause you got me going. Gimme, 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 gimme that lovin'. Want you to let me get a cherry on top. I've got this feeling in my chest, the thump, thumping. Want you to gimme, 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 don't stop. Gimme, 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 don't stop. Gimme, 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 don't stop. Hypnotize me like. Most indulunk el összepakolni a cuccainkat. Megpróbálok ebből is felvenni pár jelenetet, de meglátjuk. És utána megyünk tovább, igazából a 15 percre lévő helyszínre. Szokásos általában. Pont így szoktunk kinézni. Logisztikázás. Geri, segítesz? Persze. Valahogy emelhetne a hátamra. Kalap. Kocsi bepakolva? Igen. Jelentkezünk. Akkor próbálok a mai napra kicsit ráhangolódni. Hát nem hiszem, hogy látjátok, az egyik kameratáska általában már csak itt a hátsó üléseken szokott elférni. A felszerelésünk nem tudom, hogy titeket így mennyire érdekel, de jelenleg a két fővázunk Sony A7-es 3-ak. Szerintem 2024-ben az előző évekhez képest egyre trendibb lesz, és egyre jobban ez az időtállóság, az emlékeknek a minél valóságosabb megőrzése. Ez a busz egy kicsit közel jött hozzánk, kerül előtérbe. Egyébként, aminek nagyon-nagyon örülök, de ezt majd úgy bemutatjuk nektek, hogy Biancáik Super 8 felvételeket is kértek tőlünk. Ezeket mindig nagyon szeretjük, mert főleg egy ilyen helyszínen annyira autentikus tud lenni, hogy nagyon jó hangulatot és egy extra réteget tud hozzáadni. És már tényleg egy 20 perc és ott vagyunk a helyszínen. Reméljük, hogy nem fog esni az eső, már mondtak 1-2 órára esőt az előrejelzésben, ami elég szomorú lenne, ha miatt nem lehetne kint a vacsora. Ezért egy toszkán esküvőnél az tud a legjobban működni, úgyhogy reméljük a legjobbakat. Felmegyünk, megnézzük a szertartás helyszínt. Most egyeztettünk a szervezővel. Gyertek! Nincs minden kész, de egyébként panoráma nem rossz. Ott mögöttem, ha nagyon nézitek, látnátok a dómot. Csinálunk egy tesztfelvételt a drónnal. Hát a drón és a kamera. De nem, nyilván egy csomó kiegészítő is van, de most ennyit fogtok látni belőle. Tök jók ezek a kis pöckök, mert mindig így elejtem őket, és lehet izgulni, hogy meg lesznek-e. Most kinyitjuk a drónt. Igazából az egésznek most az a lényege, hogy megnézzük, hogy melyik szögek működnek majd itt fent. És akkor nézzünk egy felszállást. Home point updated. Take off.
megyünk vissza a készülődésre. Azért is tudjuk csinálni most nektek ezt a vlogot, mert ez az átlaghoz képest sokkal ráélősebben, ráhangolódósabban telik ez a hetünk, hiszen összekötöttük egy nyaralással, de mostantól, hogy itt vagyunk, nem valószínű, hogy folyamatosan fogunk tudni nektek tartalmat gyártani, de mi mindent megteszünk, de semmi nem mehet a munka rovására. Nagyon szép filmet szeretnénk készíteni Biancáéknak. Mutatom közben, amiről az előbb beszéltem, de nem valószínű, hogy hallottátok. Itt lesz a fogadás. Azért ezt így el tudnám fogadni minden esküvőn. Árnyas, remélhetőleg jó fények lesznek. Itt fognak koktélozgatni az emberek a szertartás előtt, és ezen a lépcsőn, amin most itt lejöttem, fognak felmenni a szertartásra. Egyébként ez is nagyon izgalmas, hogy fa árnyékába esküvőt tartani, meg tűzőnapon esküvőt tartani. Szerintem erről konkrétan fél órát tudnánk mesélni. Új, lehet van boros pince. Gergő megtalál. De jól néz ki. Jó. Ja, igen, ezt nem mondtuk, de itt ez a Medici Illa, és itt az esküvő előtti folyamatosan borkóstolókat tartanak, szóval